Kratochwil Károly, mint az intézmény névadója nagyon fontos számunkra. Úgy gondoltuk, hogy méltó lenne Kratochwil Károly halálának évfordulójára emlékezve egy olyan sporteseményt létrehozni, és egy olyan erőpróba elé állítani a diákokat, ami egyrészt méltó a névadóhoz, méltó az intézményhez, méltó a hazafias honvédelmi neveléshez, és tartalmazza eszenciájában mindazokat az elemeket, amiket mi a fiataloknak át szeretnénk adni. Éppen ezért 7. alkalommal került megrendezésre ez a próbatétel, aminek Kratochwil 7 próba volt a neve. Kratochwil Károly Honvéd Középiskolai Kollégium mind a 4 telephelyéről voltak itt diákok, tehát Debrecenből, Hódmezővásárhelyről, Nyíregyházáról és Szolnokról is érkeztek ide a HKP 3-as szintjéről növendékeink, akik alapvetően az intézmény tanulói természetesen, és így egy kicsit házi versennyel alakítva, egy kicsit a HS Újfehértói központját igénybe véve, második otthonunként azt gondolom, hogy méltó módon tudtunk emlékezni a névadóra, és méltó módon tudtunk egy kicsit a hazafias honvédelmi nevelés terén teljesíteni. Nem volt egyszerű egyébként a fiataloknak ez a délután, azt gondolom, hogy ez egy valós erőpróba volt, mind a 7 próbájával, amely nem csak fizikálisan, de mentálisan, és hát ha lehet ilyet mondani, akkor kognitív úton is próba elé tette ezeket a fiatalokat. Azt gondolom, hogy nagyon jól mutatja, hogy igenis elkötelezettek a fiataljaink, hogy itt azért közel 30 fő vállalt ezt a nagyon kemény megmérettetést. A legnagyobb hozadéka nem is azt gondolom, hogy magának a próbának a teljesítése, sokkal inkább azt gondolom, hogy az a közösségépítés, ami ezáltal megvalósul, az sokkal-sokkal fontosabb, mint az, hogy egyéni sikereket érnek el adott esetben ezen az erőpróbán. Az, hogy növendékként egy kicsit, ha úgy tetszik, katonai közegben szocializálva megértik azt, hogy a közösségnek milyen ereje van, és az ahhoz való tartozásnak milyen súlya és felelőssége, azt gondolom, akkor nagyon sokat tettünk ezekért a fiatalokért. Azt gondoltuk, hogy méltó arra ez az egész, hogy kvázi próbaként kihozzuk ide Újfehértóra a HSK-ba, és megnézzük azt, hogy ezekkel a paraméterekkel, ezekkel az infrastrukturális adottságokkal hogyan tudjuk megvalósítani ezt a próbát, a gyerekek hogyan veszik, mi hogyan tudjuk belakni magát a helyet, megvannak a megfelelő tapasztalatok, levonjuk a kellő konzekvenciát ebbe az irányba, és egészen biztosan állíthatom, hogy a jövőben vissza fogunk ide térni, és egy kicsit átgondolva, kicsit megújulva, de szellemiségében ugyanazt a szellemiséget képviselve fogunk ide visszatérni, és jövőre újra megszervezésre kerül ez a rendezvény.